Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit mai 56-os emlékezésünkön. Mielőtt elkezdenénk ünnepi műsorunkat, kérek mindenkit, hogy énekeljük el közösen a himnuszt. Isten áldott a magyar, jó kedvelőséggel, nyújts feléjük védőkart, a küzd ellenséggel. Varázsos, aki régebbi, hozd reávi eszendőt, mert őket már elég a múltat sőlendő. Megkérem Mezei Mártont és Tardi Marcelt, hogy mondja el Vasalbert Ébredj magyar című versét. Vasalbert, ébredj magyar! Nemzetemet dúltam át tatár, harácsolt a török, uralkodott fölötte osztrák, lopta alá, rabolt a cseh. Minden országra irigyelte, mégis, mert keserű sorsa, Isten felőtt nemzetét kovácsolta. Becsület, tisztesség, emberszeretet példaképe volt egy céda Európa közepén. Mi vélet most, koldussá vált felszabadult honában, züllött idegen eszmék napszámosa? Megtagadva dicső őseit, idegen rongyokba öltözve, árulja magát minden utcasarkon dollárért, frankért, márkáért, amit idegen gazdája odalöknek neki. Hát magyar földön már nem maradt magyar? Kiráncba szedni ezt az ősi portán tobzódó sok száz idegent? Ébredj magyar! Termőföldet másoknak terem, gonosz irányba sodor, ez a megveszekedett új történelem. Megkérem Várai Robert polgármester urat, mondja el ünnepi beszédet. Köszönöm szépen, én kicsit kijjebb jövök, hogy lássanak, hogyha lehet, akkor nem tudom, lehet ott hallani, hátul majd próbálok hangosabban beszélni. A napokban Horváth Béla tanár úrral volt egy beszélgetésünk itt a faluházban 1956 eseményeiről, hogy itt a faluban mi történt, és hogyan élték meg az emberek. És nagyon érdekes volt ez a beszélgetés, mert gyakorlatilag ugye egy kicsit megismertük azt a kort, az idősebbek, akik itt voltak, elmesélték, hogy bizony a beszolgáltatások, tehát hogy 56. október 23-át mi előzte meg, hát azok a beszolgáltatások, azok a nagyarányú termény elvételek, és az a szegénység, ami a tetőfokára hágott, illetve gyakorlatilag ugye olyan elkeseredett állapotba került a lakosság, hogy lépni kellett. Itt faluhelyen az elbeszélések alapján tulajdonképpen október 23-ai eseményeket ugye a rádióból hallgatták, mint ahogy az ország nagy részében is, majd azt követően 24-én volt egy nagyobb fajta felvonulás, hogy itt is nyomatékot adjanak annak az eufóriának, ami akkor az országon végigvonult. Ezeket az eseményeket felelevenítve egy nagyon érdekes megállapítása volt Horváth Béla tanár úrnak, miszerint a történészek azt derítették ki, hogy a fordulat október 30-án következett be, amikor is a pártház védelmére a budapesti közeli laktanyából 3 tankot vezényeltek ki, annak érdekében, hogy védjék meg a pártházat. A 3 harckocsi el is indult a pártház védelmében, de érdekes módon, amikor odaértek, akkor a csöveket, ugye, a tank csöveit nem a nép felé fordították, hanem a pártház felé fordították. Na most ez azért érdekes, mert
Ugye akik voltunk katonák, tudjuk egészen pontosan, hogy a katonák azok parancsra cselekednek, tehát elég nehéz elképzelni azt, hogy menet közben a 3 tank legénysége saját magától úgy gondolta, hogy akkor változtat ezen a parancson. Tehát érdekes és nem is véletlenek szövevénye volt akkor minden területen. Na most, hogy ez miért volt érdekes? Ez azért volt érdekes, mert a korabeli külképviseletek, az attasék, az orosz, vagy akkor ugye szovjet külképviselet azt a hírt adta Moszkvának, hogy lövik a kommunistákat. Ez amerikaiul viszont úgy hangzott, az amerikai nagykövet pedig azt írta haza, hogy lövik a zsidókat. Na most ugye egy érdekességet kell tapasztalnunk, hogy Amerika akkor azt mondta, hogy ezek után ő nem fog beavatkozni a szabadságharcba, bármi is történik, hiszen innentől kezdve ez nem az ő ügyük. Majd megoldják az oroszok. Aztán ezt meg is oldották, mint tudjuk. A kor nagy gondolkodói között az egyik, aki államminiszter is volt azokban a napokban, Bibó István. Nagyon keveset hallunk, tudunk róla. Ha megengedik, én most hoztam tőle egy könyvet, és ebből 2 idézetet szeretnék felolvasni, csak az miatt, hogy egy kicsit átérezzük és tudjuk, megismerjük azt a helyzetet, ami egyrészt ahhoz az eseményekhez vezetett. Tehát Bibó azt írja, ez még az 56-os október 23-ai események előtti gondolkodása. A marxizmus, leninizmus filozófiai, társadalmi és történelmi szemléletének szűkös voltától teljesen függetlenül kell mérlegre tennünk azt a társadalompolitikai célt, melyet a marxizmus, leninizmus a maga filozófiájával és társadalmi szemléletével jól vagy rosszul alátámasztani kívánt. A marxizmus, leninizmus által meghirdetett politikai és társadalmi harc végső célkitűzése a szabadság, az ember felszabadítása a természet, a munka és a társadalmi elnyomás szolgasága alól. Ennek a célnak az érvényességéhez és a feléje való haladás lehetőségének érvényességéhez sem fél semmi kétség. Kétségessé egyrészt, mint láttuk, az eszméknek az a rendszere vált, melyet e cél köré a marxizmus-leninizmus épített, másrészt az eszközöknek az a rendszere, melyeket az eszmék alapján kiépített, és melyek nem a kitűzött cél felé, hanem attól elfelé vezettek, az erőszak kultusza, a diktatúra állandósítása, és egyáltalán a minden erkölcsi gátlástól felszabadított taktikai szempont egyeduralma. A sztálinizmus politikai eszközei lényegükben nem különböznek a fasizmusétól, de a fasizmusnak embertelenek voltak nem csak az eszközei, hanem a céljai is, az emberi személyiség teljes megsemmisítése és alárendelése valamilyen közösség vélt vagy valóságos érdekeinek. Éppen a célok különböző értéke okozta, hogy a marxizmus-leninizmusban felnevelt ifjúság körében egy a fasizmuson belül el nem képzelhető eszmei forrongás jött létre, melyet a meghirdetett céloknak és a célok megvalósítását alapvetően meghamisító eszközöknek elmondhatatlan ellentmondása váltott ki. Mindenek előtt tehát nem igaz, hogy a cél szentesíti az eszközt. Hamis minden akcióprogram, amely tobzódik céljainak kíméletlen eréllyel, minden eszközzel, bármi áron való keresztülvitelében, az erkölcstelen eszköz meggyalázza a jó célokat is. Most Bibó így gondolkodott akkor, és nem tudom, hogy itt a sorok olvasása között esetleg valakibe felvetődött-e valamiféle párhuzam.
párhuzam a jelenkorral. Úgy gondolom, hogy ugye a cél nem szentesíti az eszközt, és alapvetően nekünk állandóan gondolkodnunk kell a körülöttünk élő világról. Ugye nem akarok belemenni napi pártpolitikai kérdésekbe, de minthogyha érzékelnénk azt, hogy napjainkban is a kiváló elgondolásokat valamilyen úton, módon úgy tűnve, hogy szentesített eszközökkel haladnak bizonyos pártok céljaik felé. Tehát érzékelnünk kell ezeket az ellentmondásokat mind 1956 és azelőtt, mind pedig jelen korunkra. A történelem ismétli önmagát, ezt hallottuk többször, és most is van egy ilyen élmény, és persze nem feltétlenül a földosztásra gondolunk, hogy most néhány ezer állami földet kiosztanak, és azt mondják, hogy a föld azért, aki megműveli, és egy-két hektárt fölcsillantva megmutatják, hogy lám odaadják azoknak a gazdálkodóknak, közben például pont Kishantoson a 452 hektárt előbb bérbe adták, majd most örökbe odaadják. Tehát ezekről van szó, és ne tévesszen meg minket, a cél szentesíti az eszközt, nem igaz. Ezt minden történelmi korban érvényesíteni kell, és ezen nekünk gondolkodnunk kell. Még akkor is, hogyha hasonlóságokat fedezünk fel időnként. Nem mélyebben belemenve aktuál politikai kérdésekbe, de ugyanakkor fontosnak tartom, hogy azt a nyilatkozatot is ismertessem önökkel, amit Bibó István a parlamentben, a teljesen üres parlamentben november 4-én ír. A szovjet katonák bementek, gyakorlatilag ugye itt is írja, Tildi államminiszter megegyezett velük, hogy a polgári lakosság, vagy a polgári szolgálat, illetve aki a parlamentben ugye dolgozott, az elmehet bántatlanul, és a katonák, a szovjet katonák ott téblábolnak a parlament szobáiba, ellenséget keresnek, berúgják az ajtókat, és az egyik szobába egy hajlott hátú magas ember találnak. Hát látják, hogy ez nem partizán, nem ellenség, az írógépen ír valamit, nem is foglalkoztak vele, nem is tudták, hogy ki az. Nos, ez az ember akkor írta ezt a nyilatkozatot. Magyarok. Nagy Imre miniszterelnök a hajnali szovjet támadáskor a szovjet követségre ment a tárgyalások folytatására, és onnan visszatérni nem tudott. A reggel összehívott minisztertanácson a parlament épületében tartózkodó Tildi Zoltánon kívül már csak B. Szabó István és Bibó István államminiszter tudott megjelenni. Mikor a parlamentet a szovjet csapatok körülfogták, Tildi államminiszter a vérontás elkerülése véget megállapodást kötött velük, mely szerint ők megszállják az épületet, a benne lévő polgári személyek pedig szabadon távozhatnak. Ő a megállapodáshoz tartva magát eltávozott. Az országgyűlés épületében egyedül alulírott Bibó István államminiszter maradtam, mint az egyedül törvényes magyar kormány egyetlen képviselője. Ebben a helyzetben a következőket nyilatkozom. Magyarországnak nincs szándékában szovjetellenes politikát folytatni, sőt teljes mértékben benne akar élni a kelet-európai népek ama közösségében, kik életüket a szabadság, igazságosság és kizsákmányolás mentes társadalom jegyében akarják berendezni. A világ színe előtt visszautasítom azt a rágalmat is, miszerint a dicsőséges magyar forradalmat fasiszta vagy antiszemita kilengések szennyezték volna be. A harcban osztály és felekezeti különbség nélkül részt vett az egész magyar nép, és megrendítő és csodálatos volt a felkelt nép emberséges, bölcs és megkülönböztetni kész magatartása, mellyel csupán a leigázó idegen hatalom és a honi hóhér különítményesek ellen fordult. A néhány napirenden volt utcai igazságtételt, valamint ókonzervatív erőknek minden fegyveres erőszak nélkül való jelentkezését a kormány rövid úton megszüntethette volna. Az az állítás, hogy evékből óriási, idegen hadsereget kell az országba behívni,
illetőleg visszahívni, komolytalan és cinikus. Éppen ellenkezőleg, e hadsereg jelenléte a nyugtalanság és a zavargások legfőbb forrása. A magyar népet felszólítom, hogy a megszálló hadsereget vagy az általa esetleg felállított bábkormányt törvényes felsőségnek ne tekintse, és vele szemben a passzív ellenállás összes fegyverével éljen, kivéve azokat, melyek Budapest közellátását és közműveit érintenék. Fegyveres ellenállásra parancsot adni nincs módonban. Egy napja kapcsolódtam be a kormány munkájába, a katonai helyzetről tájékoztatva nem vagyok, felelőtlenség volna tehát tőlem a magyar ifjúság drága vérével rendelkezni. Magyarország népe elég vérrel adózott, hogy megmutassa a világnak a szabadsághoz és igazsághoz való ragaszkodását. Most a világ hatalmain a sor, hogy megmutassák az ENSZ alapokmányában foglalt elvek erejét és a világ szabadság szerető népeinek erejét. Kérem a nagyhatalmak és az ENSZ bölcs és bátor döntését leigázott nemzetem érdekében. Megállapítom egyúttal, hogy Magyarország egyetlen törvényes külföldi képviselője és külképviseleteinek törvényes feje Kétli Anna államminiszter. Isten óvja Magyarországot. Kelt az Országház épületében, Budapest, 1956. november 4. Bibó István államminiszter. Bibó megírta ezt a nyilatkozatot, utána fogta magát, egész egyszerűen lemásolta, ugye több példányba, akkor még írógéppel, tehát sokszorosította saját maga, majd fogta kalapját, és elment gyalog, kiengedték az épületből, senki nem szólt hozzá, kiment a parlament épületéből, és elment az amerikai és a szovjet nagykövetségre, és ezt a nyilatkozatot leadta. Bekopogott, bemutatkozott Bibó István államminiszter, ott fogadták, senki nem kételkedett benne, hogy ő nem az, vagy ki az, átvették tőle, majd folytatta útját, haza már nem ment, hanem egy közeli barátjához ment, és ott tartózkodott néhány napot. Ezen kis történelmi visszatekintést követően emlékezzünk meg falunkhoz kötődő hősi halottunkról, aki szintén ezen a napon, tehát amikor Bibó ezt a nyilatkozatot írta, november 4-e volt, és Farkas István Székesfehérváron teljesítette katonai szolgálatát, és november 4-én, amikor ugye az ellenséges csapatok be akartak hatolni a székesfehérvári laktanyába, akkor ő ott kapuőrségen volt, egész egyszerűen belőttek, és ő életét vesztette. Hát nekünk is van kötődésünk, nekünk is van olyan személyünk, aki tulajdonképpen akaratlanul elvei teljesen egyszerűségében, ugye ő egy fiatal ember volt, aki élni akart, ki haza akart volna jönni, nem tudott ezekről a dolgokról, és mégis áldozatává vált az eseményeknek. Tisztelegjünk előtte, mint ahogy minden évben, és gondolkozzunk el ezekről az eseményekről, hogy magunkban érezzük. Én nagyon örülök neki, hogy ilyen sokan vagyunk. Azt kell mondjam, jó az idő, sokan vagyunk, és maradjon meg bennünk ez az érzés, hogy mi, akik itt emlékezünk, egy olyan esemény fölött gondolkodunk, egy olyan eseményt idézünk föl, ami abban az helyzetben eufórikus volt, nem is értjük tulajdonképpen, csak elmondásokból, hogy micsoda szabadságérzés keringett itt a kis Magyarország területén. Emlékezzünk! Köszönöm, hogy meghallgattak.
Nagyon sok szeretettel köszöntöm Önöket ünnepi megemlékezésünkön 1956 alkalmából. Ünnepi műsorunk előtt Várai Róbert polgármester úr ünnepi beszédet mond. Majd, mint már hagyománnyá válva, Széchenyi Zsigmond Általános Iskola 7. osztályos tanulóinak az ünnepi műsorát fogják megtekinteni. Felkészítő tanáraik Újvári Csilla és Benkéné Juhász Márta. Most megkérem a polgármester urat, hogy mondja el ünnepi beszédét. Jó napot kívánok, nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Örülök neki, hogy ilyen nagyon sokan eljöttek. Rendkívül örvendetes az ilyen esemény, hogy ilyen sokan időt áldozunk arra, hogy megemlékezzünk erről a jeles napról, erről a jeles eseményről. A köszöntésen túl bevezetésképpen elmondanám, hogy itt a napokban volt egy kis megbeszélésünk, illetve egy meghirdetett program 1956-tal kapcsolatosan. Horváth Béla tanár úr, történelem tanár, baracsi származású, eljött egy beszélgetésre, hogy felderítsük, hogy itt a faluban mi is történt 1956. október 23-án, azt követően és azt megelőzően is. Nagyon tanulságos és érdekes beszélgetés alakult ki. Tulajdonképpen egy kicsit rávilágítottunk, illetve az idősebbek rávilágítottak arra, hogy mi is vezetett ehhez a forradalomhoz. Ugye itt helyben és úgy általában faluhelyen a földműveléssel voltak elfoglalva a gazdák, a TSZ-esítésbe, az első TSZ-esítésbe bevontak, és az abból kimaradtak is. Tulajdonképpen azt kell mondani, hogy a életükért, a létükért küzdöttek, olyan szempontból, hogy olyan nagy volt az elvétel, a beadás, hogy alig maradt nekik a termésből. Tulajdonképpen voltak, akik éheztek, nem kevesen. Néztük azt is, hogy vajon a gazdaállomány hogyan tevődött össze. A TSZ-esítés első hulláma tulajdonképpen akkor már véget ért, de érezhető volt az, hogy a padláskisöprések folytatódnak, a szovjet csapatokat, úgy egyébként más csapatokat el kell látni élelemmel, és egyre kevesebb minden jut a helyben élő parasztságnak. Nagyon érdekes volt a megbeszélés során, amikor tanár úr többször rákérdezett arra, hogy voltak-e itt helyben olyan gazdák vagy nem gazdák, akik vitték a prímet, akikre hallgattak a többiek, akiknek a szava az döntő lehetett volna, hogyha mondjuk valami konkrét cselekedetre szánják el magukat. Erre többször rákérdezett, és számomra érdekes volt, hogy nem volt olyan, aki lehetett volna olyan, az nem vett részt a közéletben, nem vonta be magát. Tehát nem volt olyan erő itt helyben, aki megszervezhetett volna bármilyen megmozdulást. Október 24-én viszont volt egy fölvonulás, itt a pártháznál még égetés is volt, majdnem az anyakönyvet is elégették, majd azt követően egy menet indult a Széchenyi utcán fölfelé. Igazából ez volt helyben. Ezen túl pedig egy halálos esemény is történt október végén, november elején, de az már egy véletlennek köszönhetően. Ugye fiatalok szedték össze a határban elhullajtott makarónit, ugye az idősebbek talán emlékeznek rá, ugye ez a lőpor hosszú csík, amit hogyha begyújtanak, akkor ugye nagyon jól ég, és hát ott a fiatalok ezt összegyűjtötték, majd az egyik fiatal ugye többet is gyűjtött bele a kabát zubbonyába, és az meggyulladt, és hát ő volt az egyetlen halálos baleset, vagy halálos áldozata ennek az októberi eseményeknek. Ugyanakkor országszerte egyre nagyobb és nagyobb lendületet vett, az ország egész egyszerűen eufóriába került,
azzal, hogy megízlelte a szabadságot. Ha megengedik, így az előzményeknél tartva, néhány sorba én felolvasnám Bibó Istvánnak az egyik elmélkedését, ami talán megvilágítja számunkra az előzményeket. A marxizmus-leninizmus filozófiai, társadalmi és történelmi szemléletének szűkös voltától teljesen függetlenül kell mérlegre tennünk azt a társadalompolitikai célt, melyet a marxizmus-leninizmus a maga filozófiájával és társadalmi szemléletével jól vagy rosszul alátámasztani kívánt. A marxizmus-leninizmus által meghirdetett politikai és társadalmi harc végső célkitűzése a szabadság, az ember felszabadítása a természet, a munka és a társadalmi elnyomás szolgasága alól. Ennek a célnak az érvényességéhez és a feléje való haladás lehetőségének érvényességéhez sem fér semmi kétség. Kétséges egyrészt, mint láttuk, az eszméknek az a rendszere vált, melyet e cél köré a marxizmus-leninizmus épített, másrészt az eszközöknek az a rendszere, melyeket az eszmék alapján kiépített, és melyek nem a kitűzött cél felé, hanem attól elfelé vezettek, az erőszak kultusza, a diktatúra állandósítása, és egyáltalán a minden erkölcsi gátlástól felszabadított taktikai szempont egyeduralma. A sztálinizmus politikai eszközei lényegükben nem különböznek a fasizmusétól, de a fasizmusnak embertelenek voltak nem csak az eszközei, hanem a céljai is. Az emberi személyiség teljes megsemmisítése és alárendelése valamilyen közösség vélt vagy valóságos érdekeinek. Éppen a célok különböző értéke okozta, hogy a marxizmus-leninizmusban felnevelt ifjúság körében egy a fasizmuson belül el nem képzelhető eszmei forrongás jött létre, melyet a meghirdetett céloknak és a célok megvalósítását alapvetően meghamisító eszközöknek elmondhatatlan ellentmondása váltott ki. Mindennek előtt tehát nem igaz, hogy a cél szentesíti az eszközt. Hamis minden akcióprogram, amely tobzódik céljainak kíméletlen eréllyel, minden eszközzel, bármi áron való keresztülvitelében az erkölcstelen eszköz meggyalázza a jó célokat is. Ezt mondja Bibó, ugye gyakorlatilag érzékeljük azt, hogy Machiavellinek ezt a nevezetes állítását, hogy a cél szentesíti az eszközt, bizonyára sokan emlékeznek rá, ugye a Fejedelemnek írt munkájában írja talán a 15-16. században, és ez uralkodik végig évszázadokon keresztül. Nem tudom, hogy a felolvasás során valaki esetleg érzette valami kis déjà vu érzést, vagy egy párhuzamot. Azt kell mondani, hogy a cél nem szentesíti az eszközt. Napjainkban is érzékelhetőek a célok, a felszabadítás, az egyenlőség, testvériség talán még nem, és a célok felé vezető eszközök sajnálatos módon kezdenek hasonlítani. A természet és a történelem ismétli önmagát, tulajdonképpen a hatalom állandó megtartása előbb-utóbb valami forrongáshoz vezet. Aktuál politikát nem kívánok bevenni ebbe a megemlékezésbe, de mert hogy itt egy politikai eseményről van szó, fontosnak tartom megemlíteni, hogy tájékozódjunk minden esetben. Gyakorlatilag 1956-ban kommunisták estek egymásnak, hiszen Nagy Imre kormánya kommunista kormány volt, és az őket AVH szinten ellenzők ugyanúgy azok voltak. Tulajdonképpen azt kell mondani, hogy számunkra még mindig nehezen feldolgozható, hogy tulajdonképpen igazság szerint itt mi is történt. Engedjék meg, hogy egy pillanatra személyes élményemet hozzam elő, hogy annak idején 1983-ban
történelem tanárunk hogyan tanította nekünk 1956-ot. Az érettségire készültünk, amikor 83. áprilisa környékén történelem tanárnő megkérdezte egyik osztálytársunkat, hogy mi volt Farkas 1956-ban. Ő kapásból rávágta, hogy forradalom volt tanárnő. Az egész osztály égtelen röhögésbe tört ki, mert hiszen akkor mi még úgy tanultuk, hogy ellenforradalom volt, és lám, hát ennyi esze sincs az érettségi előtt egy hónappal, hogy az nem forradalom volt a mi tudásunk szerint, hanem ellenforradalom. Az osztály hangos röhögése lassan elcsendesült, amikor láttuk, hogy Mézes tanárnő, a történelem tanárnő szinte elfehéredik, egy szót nem szól, mereven néz maga elé, és hosszú hallgatás után csak annyit mondott: Farkas fiam, ha te egy hónap múlva az érettségin ezt mondod, akkor engem bilincsben visznek el. 83-ban mi így tanultuk a történelmet, ez volt az első olyan élmény, amikor ott az osztályban, fiúosztály lévén elcsendesedtünk, és bizony elkezdtünk gondolkozni, hogy na most akkor tulajdonképpen mit tanítottak nekünk, és tulajdonképpen mi lehetett az igazság. Az igazság az, hogy tulajdonképpen nehéz megmondani, ki kivel, és miért, és mi ellen harcol. Egy azonban biztos, minden forradalom előbb-utóbb átveszi azokat az allűröket, amiket a megdöntöttek is képviseltek, és áldozatává válik. Sajnálatos módon ugye a kontraszelektív kiválasztásnak köszönhetően többnyire olyan emberek kerültek már akkor is pozícióba, akik alkalmatlanok voltak. Nem tudom, van-e déjà vu érzés? Sajnálatos módon elképzelhető ez most is, hiszen plakátragasztók és egyéb nem kívánatos emberek folyamatosan ugyanazzal a módszerrel kerülhetnek vezető helyre, tehát sajnálatos módon a történelem ismétli önmagát. Ezek a kiszólásokat követően visszatérnék egy pillanatra a konkrét eseményekhez, hiszen Bibó abban az időben Magyarország kormányában volt, államminiszterként. És hogyha ugye beszéltünk egy pillanatra 1956 előzményeiről, 56-ról, azokról a napokról, akkor fontos megemlíteni Bibónak a nyilatkozatát, amit november 4-én ír a parlamentben. Abban a parlamentben írja ezt, amelyikben szovjet katonák lábbal törik be ezeket a nehéz nagy ajtókat, ellenséget keresnek. Előtte Tildy Zoltán megegyezett a szovjet csapatok vezetőjével, hogy békében elmehetnek a parlament dolgozói, és akkor átveszik a szovjet csapatok az uralmat a ház fölött. Tehát mennek ezek a szovjet katonák szobáról szobára, nézik ezt a csodálatos épületet. Az egyik szobában találnak egy magas, hajlott hátú embert, aki széken ül és gépel. Látják rajta, hogy nem egy partizán kinézet, tulajdonképpen nem is ismerik, nem is foglalkoznak vele. Ott hagyják, látják, hogy valami bogaras vénember lehet, mennek tovább. Nos, Bibó akkor írja ezt a nyilatkozatot, és akkor utána ezt sokszorosítja is, nem zavarják meg benne. A történelemkönyvek olvasásakor nagyon sok emberi momentumot találunk, hogy mi miért történt, és milyen fordulat állhatott volna be, hogyha ez vagy az a személy nem úgy cselekszik, vagy nem arra gondol, amire éppen gondolt, hogy ő ellene mi történik, hanem mondjuk meghallgatta volna a körülötte lévőket. Tehát hihetetlenül kesze-kusza világ
tárulkozik ki előttünk, hogyha végigvezetjük a korabeli leírások alapján történetünket, de ugyanakkor az a csoda is megmutatja magát, hogy egy nép úgy gondolta, elég volt az elnyomásból. Ha megengedik a végén, nyilatkozatot én fölolvasom. Magyarok! Nagy Imre miniszterelnök a hajnali szovjet támadáskor a szovjet követségre ment a tárgyalások folytatására, és onnan visszatérni nem tudott. A reggel összehívott minisztertanácson a parlament épületében tartózkodó Tildi Zoltánon kívül már csak B. Szabó István és Bibó István államminiszter tudott megjelenni. Mikor a parlamentet a szovjet csapatok körülfogták, Tildi államminiszter a vérontás elkerülése véget megállapodást kötött velük, mely szerint ők megszállják az épületet, a benne lévő polgári személyek pedig szabadon távozhatnak. Ő a megállapodáshoz tartva magát eltávozott. Az országgyűlés épületében egyedül alulírott Bibó István államminiszter maradta, mint az egyedül törvényes magyar kormány egyetlen képviselője. Ebben a helyzetben a következőket nyilatkozom. Magyarországnak nincs szándékában szovjetellenes politikát folytatni, sőt, teljes mértékben benn akar élni a kelet-európai népek, ama közösségében, kik életüket a szabadság, igazságosság és kizsákmányolás mentes társadalom jegyében akarják berendezni. A világ színe előtt visszautasítom azt a rágalmat is, miszerint a dicsőséges magyar forradalmat fasiszta vagy antiszemita kilengések szennyezték volna be. A harcban osztály és felekezeti különbség nélkül részt vett az egész magyar nép, s megrendítő és csodálatos volt a felkelt nép emberséges, bölcs és megkülönböztetni kész magatartása, mellyel csupán a leigázó idegen hatalom és a honi hóhér különítményesek ellen fordult. A néhány napirenden volt utcai igazságtételt, valamint ókonzervatív erőknek minden fegyveres erőszak nélkül való jelentkezését a kormány rövid úton megszüntethette volna. Az az állítás, hogy evékből óriási idegen hadsereget kell az országba behívni, illetőleg visszahívni, komolytalan és cinikus. Éppen ellenkezőleg. E hadsereg jelenléte a nyugtalanság és a zavargások legfőbb forrása. A magyar népet felszólítom, hogy a megszálló hadsereget vagy az általa esetleg felállított bábkormány törvényesen felsőségnek ne tekintse, s vele szemben a passzív ellenállás összes fegyverével éljen. Fegyveres ellenárásra parancsot adni nincs módonban, egy napja kapcsolódtam be a kormány munkájába. A katonai helyzetről tájékoztatva nem vagyok, felelőtlenség volna tehát tőlem a magyar ifjúság drága vérével rendelkezni. Magyarország népe elég vérrel adózott, hogy megmutassa a világnak a szabadsághoz és igazsághoz való ragaszkodását. Most a világ hatalmain a sor, hogy megmutassák az ENSZ alapokmányában foglalt elvek erejét és a világ szabadság szerető népeinek erejét. Kérem a nagyhatalmakat és az ENSZ bölcs és bátor döntését leigázott nemzetem érdekében. Megállapítom egyúttal, hogy Magyarország egyetlen törvényes külföldi képviselője és külképviseleteinek törvényes feje Kétli Anna államminiszter. Isten óvja Magyarországot. Kelt az Országház épületében Budapest, 1956. november 4. Bibó István államminiszter. Ezt követően fölkelt a székből, a sokszorosított darabokkal, fogta magát, kiment a parlament épületéből, kiengedték, nem szólt hozzá senki, elment a szovjet nagykövetségre, ott fogadták, átadta ezt a nyilatkozatot, elment az amerikai nagykövetségre, fogadták, átadta ezt a nyilatkozatot, majd hazament. Tulajdonképpen ugye egy apró mozzanat, hogy mi volt akkor, mi történt, és mi nem történt. Tulajdonképpen úgy gondolom, mindannyiunknak valamilyen szempontból emlékeznünk kell. Emlékeznünk kell arra, mit tettek elődeink, mi volt az az eufória, mit érezhettek abba a szabadságvágyba, ami akkor néhány napra eltöltötte őket. Gyermekeink, mint hallom, alig várják, hogy bemutassák
azt a kort, hiszen készültek, meg fogjuk ismerni azokat a napokat, együtt átéljük. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönjük szépen polgármester úrnak a gyönyörű szavakat, és most megkérem a Széchenyi Zsigmond Általános Iskola tanulóit, hogy jöjjenek a színpadra. Sorsom a kovácsa, keserűség vasülőjén, röccsen a szikrája. Ha tüzet gyújt ez a szikra, lángba borít minden, égben nyúló szent mágiája, szabadságot hirdet. Égben nyúló szent mágiája, szabadságot hirdet. Emlékezni gyűltünk össze. Emlékezni jöttünk és emlékeztetni. Azokra, akik áldozatul estek egy embertelen rendszer, embertelen eszményei elleni küzdelemnek. 10 000-ek kerültek hosszú évekre börtönbe, 100 000-ek kényszerültek elhagyni szülőföldjüket. Egy ordas eszme kiszolgálóinak akaratából. Mindennek 59 éve. Vadász György, néhány mondat a szabadságról. Isten, haza, emberiség, a szeretet, a jóság és a szépség befogadása és megőrzése és a rád bízott életre szóló feladat legjobb tudásod szerinti vállalása, örömokozás. A másik szemében a mosoly és a jó felvillanása, magad biztonságos hite, erődért, szeretetedért és az eredményedért. Hited ne hagyjon el soha, megszülettél. Bármit teszel is, úgy tedd, hogy segítsen összekapcsolni az eget a földdel. Szeretni fognak, szabad leszel és boldog.
voltam még Párizsban, és nem jártam még sivatagban, s a tenger nagyon messze van. De azt hallottam, ott is keresik. És nem voltam még szabad madár, és nem voltam még proletár, és nem voltam még forradalmár. De azt hallottam, ők is keresik. A szabadság egy nagyon híres dal, kottáját nem láttam sohasem. A szabadság egy nagyon éles dal, megszédít, megcsal, de szeretem. Nem voltam még lázadó, örök tragikuma a magyar sorsnak, hogy nálunk a szabadságért mindig meg kellett verekedni. Fokossal, kopjával, fejszével, puskával, benzines palackkal. Fehérköpenyes pincérek sohasem tálalták önünkbe a szabadságot, mint egyes boldogabb sorsú liberális nyugati nemzetek életében. Előzmények. Sztálin 1953. március 5-én bekövetkező halála után nálunk is megszűnt a személyi kultusz. Vezetőjét, Rákosi Mátyást miniszterelnöki hatalmának átadására szólították fel. Kijelölték az új miniszterelnököt is Nagy Imre személyében. Ez volt az úgynevezett júniusi fordulat. A kormányprogram leállította az erőltetett iparosítást. Lakásépítési programot hirdetett. Felemelték a béreket, javult az életszínvonal. Ki lehetett lépni a szövetkezetekből. Az enyhülés azonban 1954 végén megszűnt. Nagy Imrét lemondatták. E rövid idő alatt azonban mind a pártban, mind a lakosság körében népszerűvé vált. Az ország vezetését egy keményvonalas kommunista csoport, a Gerő Ernő és Rákosi Mátyás fémjelezte csoport vette át. Az ő uralmuknak vetett véget 1956 elején Hruscsov titkos beszéde. Ebben a beszédében leleplezte Sztálint, elítélte a személyi kultuszt, beszélt a sztálinizmus áldozatairól. Ezek a lépései felvetették Rákosi felelősségét, a Reich-Per koncepciós jellegét. Végül Rákosi júliusban lemondott és a Szovjetunióba távozott. Október 6-án lezajlott Reich László üretemetése. Nyilvánosan ünnepelték Nagy Imre születésnapját, felülkerekedtek a reformerők, az emberek nyíltan kritizálták a kormánypolitikát. Vassa Albert, ébredj magyar! Nemzetemet dúltam át tatár, harácsolt a török, uralkodott fölött a osztrák, lopta alá, rabolt a cseh. Minden országa irigyelte, mégis, mert keserű sorsa, Isten felől nemzetét kovácsolta. Becsület, tisztesség, emberszerezett példaképe volt egy céda Európa közepén. Mi vélet most? Koldussá vált felszabadult honában, züllött idegen eszmék napszámosa. Megtagadva dicső őseit, idegen ronyokba öltözve, árulja magát minden utcasarkon, dollárért, frankért, márkáért, amit idegen gazdái odalöknek neki. Hát magyar földön már nem maradt magyar. Kiráncba szedni ezt az ősi portán tobzódó sok száz idegent? Ébredj magyar! Termőföldön másoknak terem. Gonosz irányba sodor. Ez a megveszegedett új történelem. Október 23-tól október 28-áig megfogalmazzák a célokat. A forradalom országszerte elterjed. A programot az Ifjúság 16 pontja címmel az egyetemisták készítették el 23-ai tüntetésükre. Ez a Varsói Szerződésből való kilépésünket, semlegességet, a belpolitikában béremelést, a személyi kultusz bűnöseinek elítését több pártrendszert követel. Nemzeti jelképpel kapcsolatban a régi zászló és a címer visszaállítása mellett nemzeti ünnepként március 15-ét akarták. A tüntetés követelésekkel indult, de az utcán szabad értelmezéseket kapott, 28-án elismerték, hogy nemzeti demokratikus forradalom zajlik.
A 15 órakor induló tüntetés a Petőfi szobortól a Bem térre ment, majd a tömeg egy része a Városligetnél ledöntötte a rendszert szimbolizáló Sztálin szobrot, másik része pedig a rádióhoz vonult. Az itteniek felbösszülve az őket elítélő gerőbeszédtől elfoglalták a rádiót. Másnap fegyveres gócok alakultak ki Budapesten, Korvin közszínetért. Belelőttek a tömegbe a parlamentnél október 25-én. Megalakultak a munkástanácsok, 28-án Maléter Pál, a Kilián laktanya parancsoltaként megtagadta, hogy katonáit a polgárok ellen bevesse, sürgette a tömeggel való megegyezést. Ebbe végül az orosz tanácsadók Mikoyan és Szuszlor is beleegyeztek, visszavonták Budapest határaihoz az orosz katonákat, s Nagy Imrét kormányalakítással bízták meg. Faludi György, 1956, te csillag. Másnap, szerdán reggel, bor, ágyiszó és szenvedés. Mégis, mikor átváltam ősök terén, mosolyognom kellett, mert nem állt szobor többé a csizmában. Csütörtök, lázrózsák mindenki arcán, Földvári már kedveste elesett a rókus előtt. Szemközt az iskola padlásán felfegyverzett gyerekek. Péntek, még több vér, tankok a ligetnél. Az ütegek torkolatüzék nézeményjel és borzongok. A szörnyű szépség most nálunk is megszületik. 6 nap. A kénezett arca halottak, apró csokorral mellőkön a járdán. Köztársaság tér, röplapok, szorongás, szemölt kis tétova szivárvány. Ölelkezés az írószövetségben, mert csomagolnak s indulnak haza. Feltépett sínek és torlaszok, felettük a szabadság dinami illata. 1703, 848 és 56. Egyszer minden 100 évben talpra állunk, kínzóink ellen, bármi történjék is, szabadság, mi megértem. 1956. Sem emlék, sem múltam nem vagy, sem történelem. De lényem egy kioperálhatatlan darabja, testrész. Kijöttél velem az irgalmatlan mindenségbe, hol a semmizi zubog a híd alatt, ment kincskorlátja. Életemnek te adtál értelmet, vadálmokat éjjelre, s kedvet a szenvedéshez, meg örömet, mindig te fogtál kézen. Ha botladoztam, magasra emeltél, és nem engedted, hogy kifulladjak vénen. 1956. Te csillag, oly réges-rég sütsz fehér hajamra, ragyog sokáig még sírom felett. True.
Imre vezette többpárti koalíciós kormány. Elkészült a pártprogram. Bejelentették kilépésünket a Varsói Szerződésből, majd az ország semlegességét. Megkezdődtek a tárgyalások az orosz csapatok magyarországi kivonásáról. November 4-től november 11-ig, harmadik szakasz. Az orosz katonai támadás megindulása. A Tököli laktanyába tárgyalni menő Maléter párt az oroszok elfogják, a baráti Szovjetunió segítségével leverjük az országban dúló forradalmat. Megkezdődött az 1961-ig tartó megtorlás, börtönkivégzés. A hivatalos értékei szerint az ellenforradalmat a külföld akramunkája és az elhibázott belpolitika együttesen okozta. Egy valami mindig közös lesz a hősökben, ez pedig az áldozat. A hősök akárkiknek is segítettek tetteikkel, az adott országnak, népcsoportnak, embereknek rendkívül önfeláldozó tettet hajtottak végre. Elméletben végig gondolva bárkiből lehet hős, ha a helyzet úgy hozza. Bármilyen vészhelyzetben, aki csak egy kicsit cselekvőképesebb, hőssé válhat. A hősök igenis kicsit többek az átlagembereknél. Talán az átlagemberek életét élik a hétköznapokban, de amikor szükség van rá, nem véletlenül cselekedik meg, amit megkövetel a haza. Most nem szólnak a csillagok, a messzeség most nem ragyog, a közelség csak úgy segít, ha érzed, hogy megérint. Most nem szólnak a csillagok, az árnyékok most túl nagyok, az antennákról vízcsorog, felők, de sírjatok. Míg a távolság az ablakát bezárja, míg az éjszaka az új nap fényét várja. Nézzünk egymásra, és válaszolni nem tudok, mert nincsenek jó kérdések, és nem szólnak a csillagok. Hősök voltak. Bátor, semmitől vissza nem riadó forradalmára. A jobb és élhetőbb jövőért harcoltak, közülük sokan életüket és vérüket áldozták a hazáért, a szabadságért. Küzdelmük nem volt hiába való. Győzött a forradalom, a hősök megnyitották a szabad élet felé vezető utat, melyen ma is halad előre az utókor. Rájuk az 1956-os forradalom és szabadságharc hőseire emlékezünk. 59 év telt el a sorsfordító esemény óta. Az emlékezés pillanataiban emelkedtek igazán nagy elődeink tettei.
az életünk. Emlékezünk, emlékezünk, egy régi dal, egy régi kép, eszünkbe jut, szívünkbe tép. Úgy múlik el az életünk, emlékezünk, emlékezünk. Elillant rég a nagy varázs, ifjúságunk, hűlő parázs, álmaink lásd, elosztva, hővágyaink szétfosztak. 1956. októbere a 20. századi magyar történelem legfényesebb fejezete. Bátorságra, hősiességre és tisztaságra mindörökké példát mutat. A magyar nép bátran szállt szembe a legyőzhetetlennek tűnő kommunista diktatúrával, hősiesen harcolt az elnyomók ellen, és több százan áldozták életüket a hazáért. A hősi halottak mindezek ellenére élve maradtak, mert örökké élnek az örökkévalóban és a nemzet szívében. Így és Gyula, ne feledd a tért. Ne feledd a tért, ahol elestek ők. A földet se feledd, bárhol hultak el ők. Fajtánk hű férfiai, az a föld, szent ügyhős helye lett. Mert hol tiszta ögyért, és így lám te miattad, érted is hultak el ők. Terül az bárhol, a föld, rejtelmesen egy terület. Úgy az övék, hogy már a tiéd. Kötelességünk továbbadni, figyelmeztetni a maikor emberét, hiszen a szabadságot nem önmagában, érdemében kaptuk. Ezért hősök ezrei fizettek. November 4-ének az emléke ne az összeomlás élményével maradjon meg bennünk, hanem azzal a különleges hittel, amely túlélni tanított bennünket. Valahol a fényeken túl, ami szép volt, s elmúlt, újra vár. Valahol az árnyakon túl, újra befogad egy távoli táj, ahol ő, aki elment már, ott kézen fog majd újra. Odaérsz, hol eleven a múlt, mikor elindulsz a végtelen útra, az elveszett játékok életre kelnek, és körbe kigyúlnak a fények. Ó, régen várnak ránk az örökre szépek, nincs még rád szó, milyen az a múlt bolygó. Valahol az alkonyon túl, hova annyi fényről csillag húlt, valahol az álmon is túl, már a harag is a múltba simul, és távol a vonzástól még nyílik másik távlat, az a hely, mit nem hagy el a fény, soha nem üzen a földi világnak, s az elégett mécsesek újra kigyúlnak, és összesimulnak az évek. Ó, ott ébrednek ők az örökre szépek, új országba. Köszönjük szépen, hogy megtiszteltek jelenlétükkel, és köszönjük a 7. osztályosoknak is ezt a nagyon szép előadást. Mindenkinek jó pihenést kívánok.